Különleges látványvilággal, varázslatos zenével várnak mindenkit az Alba Aréna első kulturális rendezvényére. A 2020-ban debütált Nikola Tesla Végtelen Energia című musical Székesfehérváron május 24-én lesz látható. A darabban a jól ismert feltaláló történetekkel életre, akinek találmányai a most épült arénában is nélkülözhetetlenek. Abban látom a különlegességét, hogy gyakorlatilag az Alba Aréna is egy technológiai újítás, egy egyedi technológiával épült épület, multicsarnok, ahogy szeretjük hívni, illetve Nikola Tesla élete is számos, tehát ő egy innovátor volt, számos feltalálás talán. Ha jól tudom, akkor az, hogy a világ eddig eljutott ilyen technológiai szintre, ez nagyon nagy részben az ő technikai újításainak, innovációinak tekinthető be. A fehérváriak által is jól ismert fellépő színészek között többek között szerepel majd Kautsky Armand, Szabó Máté és Magyar Viktória. A darab kreatív ötletgazdája Volna Tibor elmondta, a két felvonásos darab feledhetetlen szórakozást ígér mindenkinek, amely segíthet új oldaláról megismerni Nikola Tesla elméjét és életének rejtélyeit. Ez az első olyan nagy vizuális látványszínház magyar színekben, magyar alkotók műhelyéből, Tólából, mely több mint 90 négyzetméter lett fallal megspékelve. Egy olyan látványvilágot kölcsönöz, ami azt gondolom egy ilyen arénának, egy ilyen nagyon innovatív, kinézetű, külsejű, belsejű arénának, ami kulturális tekintetben most nyílik velünk, méltó nyitó gálája tud lenni. Az előadásra a jegyek már kaphatók a Turinform irodában és az ismert online felületeken, valamint az Alba Arénában is lesz lehetőség jegyvásárlásra április 19-én és 20-án.